Várok, de ki tudja, hogy mire. Várok, de nem a régire. Várok, mert tudom, hogy megtaláltam a társam. Várok, miközben ő azt mondja, hogy inkább ne is lássam. Volt sok boldog óránk és gyönyörű percek, de nagyon jól tudom, hogy a múlt élet, mert eltelt. Most egyedül vagyok, és várok. De ha magamba nézek, akkor is őt látom. Igen, téged látlak, Mónim, ahogy írtam mindig, 2 óval, ahogy a hold bólint. Látlak a jövőben, látlak magam mellett. Milyen szép jövő lenne abból, ami eltelt. Nem fáj a múlt, mert az emlékek szépek, de a jövő hiányzik, ami most köddé lett. Várok még, de nem tudom, hogy meddig. És egyszer csak kimondom, nem tovább, csak eddig. Persze bízom abban, hogy mielőtt ez eljön, mi újra együtt leszünk majd ezen a földön. Egymásra találunk, majd mint a holdak, és újabb arcát mutatja a holnap. Az én érzelmeim erősek és tiszták, én meg erős vagyok, s eltűröm, ha piszkálsz. Vannak még érzések, bár a lilaköd az nincsen. Arra kérem az eget, hogy nekünk, kettőnknek segítsen. Segítsen abban, hogy boldogok legyünk. Akár külön-külön, vagy ahogy remélem, együtt. Nem fáj az emlék, de üres most a jelen. Annyi minden van, ami most semmit sem jelent. Eddig a percig a másik felem voltál, most meg hátraléptél, úgy, hogy nem is szóltál. A jövőben viszont ne légy másik felem. A társam legyél csak. Ennyi kell nekem.